Egyre magasabb törlesztő részleteket kellett fizessünk a hiteleink után. Így arra az elhatározásra jutottunk, hogy elköltözünk Magyarországról. Nagyon nagy szerencsém volt, mert édesanyám itt élt Londonban, és ő invitált már minket. Volt 80 000 forintunk, felét otthon hagytam a feleségemnek, és 40 000 forinttal a zsebembe útnak indultam Londonba. Felvettek az automosóba, ahol napi 12 órába szinte megállás nélkül kellett dolgozni. 2 font 60 p-t kaptunk óránként. Fél évig bírtam. Szenvedés volt télen autót mosni és savval dolgozni. Ki tudtam hozni a feleségemet is. 5 hétig kellett itt lennem nélküle, és a kislányunk nélkül. Úgy beszéltük meg, hogy bármilyen picike pénzt is keresek itt, megpróbálunk együtt lenni nagyon-nagyon szerény körülmények között. Így egy szingli szobát tudtam csak kibérelni, és abban laktunk 3-an. Így az eleje az tényleg elég kényelmetlen volt. Mai nap viszont azt mondom, hogy ezt megérte mindezen keresztül menni. Egy kertészetbe kezdtünk el dolgozni. A párommal megbeszéltük, hogy milyen szuper jó munkám van a kertészetnél. Ezt meg fogjuk ünnepelni, és hétvégén elmegyünk egy vadasparkba. Szombat délelőtt nagy lelkesen fölkeltem, kimentem kitakarítani a kocsit, és közben láttam, hogy egy ember rohan ordítva az utcán, és felugrik egy kocsira, töri le a ablaktörlő lapátot, itt tőbe, és utána jött felém ezzel a vascsonkkal, és szúrt. Reflexből magam elé tettem a kezem, de átszúrta. Fél év után az orvosok letettek rólam, azt mondták, hogy a kezem az sajnos lebénult. Számomra ez volt talán az életem legnehezebb fél éve, amikor már az utcára sem mertem kimozdulni, nem volt bennem semmilyen életkedv, teljesen lemondtam magamról. A gyermekemet nem bírtam magamhoz ölelni, nem tudtam felemelni, egyik kezem béna volt. Jött az ötlet, hogy meggyógyítom a saját kezemet, elkezdtem összetörni, összekötözni, majd reggel kigubancolni, és szépen lassan elkezdett mozogni. Persze ez alatt az idő alatt elveszítettem a munkahelyemet. Így megkerestem az addigi néhány ismerősünket, hogyha ne talán kell őket vinni valahová, akkor szóljanak nekem, mert szükségünk van minden egyes penire. És elkezdtem vinni az embereket. Nagyon örültem minden egyes munkának. Eleinte 2-3 naponta tudtam dolgozni, csak 2-3 óra hosszát, és annyira pici pénzt kerestem, hogy a szingli szobánkat se futotta ki. Dél-Londonban lakott 2 ismerős, akihez érkeztek vendégeik, és megkértek rá, hogy ezen a napon nem vinném el őket Stonehenge-hez. És mondtam nekik, hogy de természetesen elviszem őket, és mit szólnátok ahhoz, hogyha útközben nem csak a Stonehenge-hez mennénk el, hanem megnéznénk útközben érdekességeket, így Windsor városát, vagy a Salisbury katedrálist. Olyan jól sikerült ez a Stonehenge-i túra, hogy arra gondoltunk következő évben, hogy mi lenne akkor, hogyha rendszeresítenénk, meghirdetnénk ezeket a túrákat, és más magyarokat is tudnánk vinni. Majd így szépen lassan alakult, és a mai napon 38 helyszínre viszünk kirándulást. Más országokba is, Skóciába, Cornwallba, Angliának próbáljuk az összes szegletét bejárni, és a legcsodálatosabb helyekre vinni a kirándulni vágyókat. Nagyon-nagyon színesek a tengerpartjai, mintha nem is ezen a szigeten laknánk.
feleségem rengeteget dolgozik. Amellett, hogy 100%-os anya és a háztartást vezeti, milliót segít nekem. Tegnap például megkaptuk a karácsonyi megrendeléseket, ehhez ugye előre meg kellett írni a menetleveleket, úgyhogy 10 órakor még nekiállt szerkeszteni és nyomtatni a ez év november-decemberi menetleveleket előre. Sofőrök száma változó, 5 fiú teljes munkaidőben dolgozik be nekünk, ők egyéni vállalkozók. Minden sofőrnek megvan a menetlevele, és ez lekerül a mobil alkalmazására. Minden sofőrünk előre kapja 4 hónapra a munkáját, már amennyire ezt tudjuk tenni. Egy-egy beírt összeg automatikusan megjelenik a könyvelésben, és ugyanúgy a sofőröknek a mobiltelefonján is, és minden új beírt információ. És ezzel is tudunk pontosabbak lenni, és precízebbek. Július 18 kedd, te vagy írva. Mert muszáj, hogy beírjalak, hogy ne felejtődj el. Örülünk is neki, hogy sokszor olyan neves emberek keresnek meg, média szereplők. Legutóbb vittük Árpa Attillát, aki nagyon-nagyon híres filmrendező, és az Argosznak a színészeit is, akik közül sikerült is összebarátkozni egy-egy személlyel. Beatrice-t és Nagy Ferót nagyon nagy szó volt, hogy szállíthattuk. Ők 3-4 évvel ezelőtt voltak itt. 24-en jöttek. Nagyon nagy kihívás jelentett akkor még ez nekünk, hogy őket 4 napon keresztül hozzuk, vigyük Londonban. Nagy Feró is így úgy búcsúzott el tőlem a repülőtéren, hogy odajött hozzám és átölelgetett. Volt olyan színész, aki megadta a címét és mondta, hogy ha náluk járunk, feléjük járunk, töltsük ott a hétvégét. Pásztor Pistiék, az Alvin és a Mókusok, akik tényleg a szívem csücskei. De szállítottuk már az Aurora zenekart, tankcsapdát, nemzetközi karate csoportokat, filharmonikusokat. Néha nagyon nagy kihívást jelent az is, amikor megkeres 40 fős csoport, és az ő útjaikat le kell, hogy szervezzük. És elég elérhető kapacitást kell számukra biztosítani a megfelelő időben. Ez nagyon nagy kihívás, ezeket nagyon szeretem, és próbálok megfelelni 100%-osan. És mit üzensz az angliai magyaroknak? Hogyha elmegy a tratyi, akkor el is mondanám. Annyi a véleményem, hogy itt Angliában jó helyen vagyunk arra, hogy akiben van egy pici vállalkozási hajlam, vállalkozó szellem, és belefog bármibe, abba tartson ki évekig, és meghozza a gyümölcsét.